Kedves vendégeink! Iskolánk névadójának, Ötvös Lórának soraival szeretettel köszöntjük ünnepelt végzős tanulótársainkat és valamennyi kedves vendégünket az idei tanévben 50 éves jubileumát ünneplő Ötvös Lórán Műszaki Szakközépiskola, Szakiskola és Kollégium Szalagavató báján. Turista az, aki útra kél azért, mert foglalkozásának egyhangúsága, gondjainak közepette álmaiban feltűnik egy olyan szebb világ, melyben zöldebb a fű, kékebb az ég, magasabbak a fák, a hegyek szebbek, vagy különlegesebbek a házak, barátságosabbak az emberek, s aki az álomkép eredetiét fáradtságtól vissza nem riadva keresi, és mert a földön élünk, talán soha meg nem találja, de azért jó kedvét el nem veszíti, hiszen örömét ez a keresés teszi. Szalagavató bálunkat Hujder Krisztina énekével nyitjuk meg, közben Nagy Viktória és Madaras Szilárd táncát láthatjuk.
szalagavatótok napja. Egyedül elindulni annyit tesz, mint elhagyni mindazt, amit mások adtak, amit könyvekből tanultál. Ez a legrémesebb dolog, amit egy ember tehet. Az ismeretlenbe lépni. Mit fogsz látni? Akármit és mindent. Egy hulló levelet, a barátod viselkedését, a tósziléna fodrokat, egy halomkövet, egy romos épületet, zsúfolt utcát, csillagos eget, akármit. Miután láttál, már nem leszel az, aki voltál. Érezni fogod a szívderítő szabadságot, és soha senkit nem hívsz majd többé tanárodnak. Soha nem fogod a tanulást abba hagyni, mert minden nap újra megfigyeled, és megérted az élet egész folyamatát. És akkor minden egyes dolog a tanárod lesz. Horváth Pétertől verset hallhatunk a búcsúzó szalagavatósok nevében. Szalagavatóra. Egymásra nézve talán először érezzük mindnyájan. Igen, ez egy olyan pillanat. Olyan, mikor nem számít az, hogy mennyi mindent másképp látunk. A lényeg, hogy itt együtt állunk, és osztályá váltunk az elmúlt 5 év alatt. Intsünk hát búcsút az elmúlt éveknek, és öleljünk magunkhoz boldogan, mi még megmaradt. Bejártunk országokat, láttunk idegen tájakat. Kisebb-nagyobb csoportokban gyűjtöttünk tapasztalatokat. Néha csalódtunk, lázadtunk apróságok miatt. Voltunk közönösnek látszó, de mégis lelkesen munkálkodó hangyacsapat. Tudtunk együtt dolgozni, ha úgy hozta a feladat, s bátran kiálltuk képviselni az igazat. Nem féltünk az újítástól, kerültünk minden sablonosat. Egymásra nézve, talán először érezzük mindnyájan. Igen, ez egy olyan pillanat. Olyan, mikor nem számít az, hogy hányféle egyéniségből áll a csapat. A lényeg, hogy itt együtt állunk, és tényleg osztályá váltunk az elmúlt 5 év alatt. Most kéz a kézben állunk itt együtt, útra készen mosolygunk az álmainkra. Nem gondolunk arra, mi rossz volt, csak arra, mi örök emlék marad.
sing